Eljutottunk oda, hogy most már csak Bulgáriát előzi Magyarország az Európai Unióban az átlagbérek tekintetében. Ez azt jelenti, hogy már Románia is lehagyott minket, és csak Bulgária az az ország, ahol kevesebbet keresnek átlagban a dolgozók, mint hazánkban. Ráadásul ezek az adatok a KSH, hogy mondjam, finoman szólva is kozmetikázott adatain alapulnak, ugye ezek arról szólnak, hogy bruttó 510 ezer forint az átlag keresett Magyarországon. Nyilvánvalóan mindannyian tudjuk, hogy ez nem igaz. Ez önmagában véve is elkeserítő és felháborító. Ehhez viszont, hogyha hozzávesszük, hogy például márciusban Orbán Viktor miniszterelnöki fizetése bruttó 5,7 millió forintra fog emelkedni, és nyilván tudjuk, hogy nem ez az egyetlen bevételi forrása, akkor ordítóan nagy a különbség. Persze, minket nem elsősorban Orbán Viktor fizetése érdekel, csupán ezt a két tényt egymás mellé rakva kirajzolódik egy óriási társadalmi igazságtalanság, továbbá az, hogy a magyar dolgozók erkölcsi és anyagi megbecsülése messze van nagyon, és nem is látunk a kormánytól stratégiát arra nézve, hogy ezzel bármit is akarnának kezdeni, hogyha egyáltalán akarnak vele valamit kezdeni. Amit látunk, az az, hogy a magyar dolgozókat érintő stratégiának a teljes hiánya, ellenben kapkodás, ami állandó az viszont az, hogy a globális nagytőkét kiszolgálják, és ha úgy tetszik, szabad utat engednek a spekulatív jellegű kapitalizmusnak. A Mi Hazánk viszont teljesen más alapokra helyezné ezt a témakört, a magyar dolgozók helyzetét és érdekképviseletét. El kell indulni a valós, hosszantartó, emelkedő bérek irányába, az erős szakszervezetiség irányába, ehhez pedig három fő területen kell változásokat elérni. A multikat rá kell bírni arra, hogy ugyanazért a munkáért ugyanazt a bért adják meg, mint Nyugat-Európában. A magyar kis és közepes vállalkozások adóterheit csökkenteni kell, hogy ki tudják gazdálkodni a bérek megemelését. Az állami szférában pedig a bürokratikus vezető réteget, ha úgy tetszik, össze kell szűkíteni, meg kell nyírbálni, mert így sok forrás szabadulna fel, ami lehetőséget teremtene ott is béremelésre. 2023-ban tehát a Mi Hazánk mozgalom folytatni fogja harcát a magyar dolgozók megbecsüléséért, függetlenül attól, hogy kikkel, vagy kivel, vagy milyen globális érdekkörökkel kerülünk ezért összetűzésbe, minket ez nem érdekel, mert a magyar dolgozó helyzete fontos nemzetstratégiai kérdés.